Legénybűcső, hogy mit? Belét 500? Legénybűcső vagyok, és az a feladatom, hogy egyszer... Fiúk, segítsetek! 2 másodperc. De milyen 2? Mi az, hogy 2? De Döbe, te a fiúkkal beszélsz. Mi az, hogy 2 másodperc? De arra 2 másodpercére nem tudok sehol. Hogy de te hülyéskedsz, hát megint búcsú! De te helyette válaszoltál neki. Hát ide Ide van. az asztalra, hát hova? Szia barátom! Szia barátom! A YouTube-on te? Igen. Hát dob fel a fenekedet, úgy. Ahogy szokták ezt dövel? Igen, ahogy szoktam. Hát te persze, ez is problémád, hogy lesz babó? Én is akarom. Még ne áruld el, hogy ez nem is a legény búcsúd. Mennyi pénz adsz? Várjál. Na, megkiméljétek, ölejétek a nyakát. Wow! Minden arcára és akkor tényleg. Arról nem mondom én. Hát nem is tudom mögött. Ez ilyen családi fotónak gondoltál, vagy régi szép? Gyerek büszke. Jó lesz? Jó lesz. Wow! Ez videó, az jó. Iván már küldöm is. YouTube? Mehet? Ez már fönn van Facebookon. Köszönjük szépen! Volt a két